Sziasztok! Köszöntelek benneteket egy újabb videóban itt nálam a csatornámon. Én Viki vagyok, ez pedig a Füge és Citrom YouTube csatorna. Most egy Sensei haul videóval jöttem hozzátok, nem is haul, unboxing, online rendelés volt. Azzal jöttem hozzátok, ha van kedvetek, akkor tartsatok velem. Mutatom is a dobozom. Tadám! Egy ekkora hatalmas doboz. És mindjárt megpróbálom kinyitni. Képzeljétek el, jött nekem e-mail, több e-mail is, hogy micsoda leárazások vannak a Sensei-éknél. És hogy nézzem meg. Hát, mondogattam magamnak, Editke, ne nézd meg a Sensei weboldalát. Editke, ne rendelj. Editke, kérlek szépen, ne böngészd az akciókat és a karácsony utáni leárazásokat. De aztán csak megnéztem, rájöttem, hogy nem is Editnek hívnak. Ez egy ilyen gyenge poén volt. De valamiért ezt most így nem tudtam kihagyni. Na, mutatom, ez egy töltelékanyag. Ez a zámlának a vége. Várjátok, ez a számlának az eleje. Meg sem kísérlem elolvasni. Az első dolog, ami van bennem, az egy egyensúlyozó korong. Na már most ez 1495 forint volt. Nagyon olcsó. Aki szokta nézni a vlogjaimat, illetve egy-két régebbi videómban már említettem, nekem van egy kisfiam, egy 6 éves kisfiam, akivel mi itthon tornáztunk, inkább most azt mondanám, hogy tornázzunk, mert most kimarad egy kicsit. Na mindegy. Szóval, hogy szoktunk volt tornázni nagyon sokat, ilyen TSMT tornát, meg mindenféle egyebeket, és úgy gondoltam, hogy ez a egyensúlyozó korong neki nagyon jó lenne ilyen tornázásokhoz. Mindjárt ki is bontom, nem nehéz, mert egy kicsit szét van hasadva a doboza. Amúgy 4000 forintos termékről van. Szó. Így néz ki, és adtak hozzá pompát, ahogy annó mondták az öregek, adtak hozzá egy ilyen, ahol ennek a csúcsa, ez kéne egy ilyen üzének lenni, valahova kipottyant, nem, ebbe sincs benne, na mindegy. Különben meg egyébként van ilyenünk, hogyha nem volna jó. Azt mondtam, hogy hol kell felfogni. Jaj, ott! De hát kéne egy tüske. De ebben nincs benne. Ebben nincs. Ide kéne betekerni a végébe. Na mindegy, van nekünk ilyenünk. Azt hiszem, csak jó pászoljon is bele. Ha meg nem, akkor meg a férjem a kompresszorral felfújja. Az mindig segít. Úgyhogy de ebben nincs. Nincs. Na mindegy. Ez ott az első termék. A következő. Jaj. Jaj, Istenem. Nézzetek már ide. Tegnap vettem egy ilyen itthoni ruhát, egy ilyen overát, kezes lábast, és ezzel baromi jó lesz. Na most ez a Mamusz, kérlek szépen, 2600 forint helyett volt 1795 forint. Mindjárt fel is próbálom, hogy rám jön-e, mert hogy ez 39,41, remélem, hogy jó lesz a méret. Aha, jó, várjatok egy picit. Figyelj, hagyjatok!
Tökéletes a méret. Hát ez valami über cuki. Ez egy ilyen... Na most mondjátok már, meg rénszarvasos, és eszméletlen puha. Nagyon cukkerborsó. Jaj, de örülök neki. Jó, és van még egy, ami szintén rénszarvasos, és szintén 1800 forint volt. Ez 2002-ről volt leárazva. Ez nem olyan nagyon sokkal volt. Ez egy ilyen papucs. Ez jó napközben, az pedig estére, vagy nem tudom. Vagy elteszem, és majd ha ez elkopik, akkor hordom azt, vagy pont fordítva. Jaj! Szegény karácsonyfámat le fogom gyilkolni. Ez is jó a mérete. De jó. Mert ez meg 40-41. Úgy van megszámozva. Megszámozva. Méretezve. Jaj, még valami. Én nagyon szeretem a karácsonyt. Krisztián tőlem örökölte valószínűleg, az apja nincs oda érte, de én nagyon-nagyon szeretem, meg a gyerek is imádjuk a karácsonyt. Ez a zokni, ez 1395 forint volt, és ez tapadókorongos, ez egy felnőtt méretű zokni, mégpedig len 36-38, de én Krisztiánnak vettem. Szerintem még az idén nem lesz neki jó, de szerintem már jövőre jó lehet, mert hogy 35-ös a lába, 34-35, és hát most így lehet, hogy nagynak tűnik amúgy, sőt, szerintem ez még rám is jó lenne. Na de mindegy, ezt én el szeretném tenni mindenféleképpen, mert ez egy nagyon-nagyon vagány, itthoni, jó meleg zokni lenne neki, úgyhogy ezt nem tudtam ott hagyni, mert ez egy nagyon-nagyon tuki, szerintem. És ugye egy szürke színű, szerintem ez lehet, hogy női egyébként, mert nyilván, de szerintem a gyereknek tökéletesen jó, nem? Szóval mondjátok meg, szerintem jó. Jó lesz neki. Jó. Van itt Krisztiánnak szintén egy póló, egy hosszújú póló, amin egy medve van. Ez 755 forint volt, 140-es méretű, 1055-ről volt leárazva. Ez ilyen jó kis aranyos kis medve van rajta, és egy ilyen szimpla zöld színű, katonai zöld színű a póló. Valamint van neki benne egy pizsama, ez 1800 forint volt ez is. Ebből egy nagyobb méretet rendeltem, 146-osat, mert hogy mondom, most van pizsamája, de mivel annyira imádja a karácsony, nézzétek, itt van rajta mézike. A tetején egy mézike van, az alja pedig kék, és így vannak rajta a mézes kalács figurák, és ilyen egyenes szabású, tehát nincsen alul passzé része. Hát igen, ez még jó nagy rá, de teljesen jó lesz jövőre. Én mindent szeretek előre megvásárolni, és én úgy vagyok ezekkel, mint hogy ezek enni nem kérnek, ilyenkor hozzájutok 1800 forint, és szerintem tök jó egy karácsonyi pizsama, mézikés ráadásul, mézikét meg különösen imádjuk, úgyhogy ez így szerintem tök jó lesz. Na, van itt benne kettő darab fehér nemű, amit nem haragudjatok, de nem kívánok megmutatni, de elárulom nektek, hogy az egyik 600 forint volt, a másik 755, és szerintem jó lesz a méret. Aggódtam, hogy vajon milyen lesz a méret, de szerintem jó. Nem rendeltem még magamnak ruhaneműt a színszéről, kivéve zoknit, de az kicsi lett. Túl van tárgyalva. Van itt kettő darab hajcsat. Hát, van nekem egy hajcsatom, nem is egy, de nem találok normális hajcsatot. Mert nekem, nem tudom, hogy milyen a hajam, de én beleteszem a hajcsatot, az ilyen típusúakat, beleteszem a hajcsatot, és csúszik ki, és nem tartja, és azt érzem, hogy nem jó, de nem fogja a hajamat. Van egy, most azért ezelőtt fogdostam, de eszembe jutott, hogy cofba van a hajam, nem feltekerve. Van nekem egy olyan, ez a karmos csatom,
Még a férjemmel együtt nem voltunk, és az nekem már megvolt, és még mindig megvan, és annak megy így ilyen laposan össze a fogai, és azért mertem ezt megvenni, hogy hát ha jó lesz, bár kicsit, kisméretű, tehát ez nem fogja tudni összefogni a hajamat, de tudjátok, így félig, amikor csak így a felét összefogom ide fönt, vagy valami, szerintem arra jó lesz. És ez a két csat volt, 600 forint volt a kettő, 595 volt a kettő, és ilyen plüssös anyaga van, ez fekete, ez pedig ilyen nagyon-nagyon-nagyon sötét bordó, de gyönyörű, szép színe van. Volt még egy másik színkombinációban is, azt nem is tudom, milyen szín volt, de ez tetszett nekem. Jó. A következő, mik vannak itt gyerekek? Ja, karácsony mánia van. Ez 1500 forint helyett volt 755, ez egy karácsonyi fényfüzér. Így néz ki, hát nagyon tükröződik nektek. Hogy mutassam, pici, icipici kis üvegcsék vannak. Nagyon különleges szerintem, pici üvegcsék vannak a fényfüzér ren rajta, egy-egy LED van benne mindegyikben, meg egy-egy kicsi karácsonyfa is, még műhó is van. Tehát ez, nem tudom, szerintem nagyon-nagyon tuki. 755 forintért szerintem totál megérte. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ilyen kis üvegcse van rajta, meg elemes kétás elemmel működik. Hú, ezt ne lássa meg a gyerek, mert akkor aztán el kéne tennem igazából a jövő karácsonyig, de biztos, ha meg fogja látni, már pedig lenni itthon van kint van a nappaliban, ha meglátja, akkor szerintem, na mindegy, majd meglátjuk, hogy lesz, mint lesz, jó? Akkor ugye mondom, hogy karácsonyi mánia van, tehát azért azt remélem, hogy hallottátok, hogy már elmondtam egy párszor. Jaj, Istenem, de szépek vagytok. 755 forintok voltak ezek a zoknik. Képzeljétek el, hogy nekem volt egy pár vastag zoknim, olyan, ami vagy csak maga egy ilyen jó vastag téli zokni, hosszú szárú, vagy plüssös, vagy zsenilia, még volt ilyen lábtyűm is, ami minden lábújra külön kis, na, tudjátok. És én nem tudtam évekig hordani ezeket a zoknikat. És ne kérdezzétek meg, hogy ne kérjétek, hogy magyarázzam meg, egész egyszerűen melegen volt benne. Úgyhogy ha ciki, ha nem, én télen is bokazokniba jártam, abba a rövid száruba, tudjátok, amit csak úgy a bokáig van. Olyan, mert a hosszabb száruakat valahogy nem szerettem, meg tudjátok, mindig vizesedett a lábam, vaskos volt a lábam, és bevágott mindig, és kényelmetlenek voltak. Lehet, hogy ez is egyébként benne volt a dologban, de leginkább melegem is volt benne. És az idén, így hogy avonoztam, meg ugye fogytam is, meg mit tudom én, így az avon által így hozzájutottam egy-két ilyen hosszabb szárú zoknihoz, így kipróbálgattam, hogy milyen minőségűek, változó egyébként, mert van, ami nem jött be, van, ami bejött, és rájöttem, hogy most már tudom hordani ezeket a zsenilia, ezeket a szép, puha, pihe-puha kis zoknikat, és van egy pár, ami kimondottan ilyen vastag, és ilyen kis stílis, és karácsonyos, és izé. És alig hittem, hogy kimossa a mosógép, és már vettem föl vissza. Utána megint nem volt, mert utána megint ugye elhordtam azt a két-három darabot. És úgy döntöttem, hogy most fogok venni magamnak ilyen zoknikat. Úgyhogy 755 forintért vettem. Az az első, ez egy ilyen, itt hátul ilyen hópihe mintás, meg hát a talpa, meg a teteje, és akkor itt a lábán, pedig a szárán van egy ilyen alvó kis rénszarvas, kis piros orra, kis piros csokornyakendővel, nagyon kis szép. Nézzétek, van szép a csomagolása is. Azt írja, hogy one size, de úgy írta, hogy 39-41. Hát remélem, hogy jó lesz, ha nem, akkor meg a Krisztiáné lesz, és kész. És ebből van még egy. Oj, nézzétek már. Ezen ilyen van. Ez nem tudom, hogy milyen állat. Róka, vagy őz. Jaj, őzike! Ó, na gyerekek, de buta vagyok.
Hát őzik, hát itt van a izé, csak nem tudom, a feje olyan furcsa rókás volt. Utána vettem észre, hogy itt van az a gancsa. Tapadókorongos, ezen vannak ilyen kis tapadókorongok, ez egy piros színű zokika, és ilyen zsenília, és csillagok vannak rajta. Oké. A harmadik pedig zöld. Csíkos, és ki van rajta? Mézike. Egy kicsit nyomi feje van, ezen szebb mézikem. Nézzétek! Sziasztok, én vagyok Mézike. Úgyhogy ez egy ilyen csíkos zöld zokni, ez is 7,55 volt. Úgyhogy most már van karácsonyi zoknim, csak most meg már lehet, hogy úgy vagyok vele, hogy most meg fogom őket kímélni, elteszem, és majd csak jövőre fogom be. Na, mindegy. Következő, haladjunk, gyerekek, haladjunk. Ez egy férfi zokni szett, férfi zokni szett, karácsonyi zokni szett, 39,42. És azért vettem ekkora méretben, mert hogy ezt is magamnak vettem. Férfi zokni. Na és akkor mi van? Nő nem veheti fel? Dehogy nem. Mindjárt várjatok. Kibontom. Be van ragasztva ilyen kis ragasztóval. Oké, kinyitottam. Egy, kettő, három. Na, az első az egy tök egyszerű kék és piros sövéke. Szerintem amúgy ez nem is annyira férfias. Na nem azért, nem? Simán női zokni. A következő az ilyen szomorú hóemberek vannak. Nézzétek meg, hogy áll a szája. El van kámpicsorodva. Azt mondja, hát miért? Miért ilyen szomorú ez a hóember? Nem esett hó? A harmadik pedig szintén hóember van rajta. Itt van elő rajta egy hóember. Emnek szeme nincs. De van, lehet csak belehúzta a zsopkáját a zemébe. Nézzétek! Kicsit furi. Let's celebrate! Ünnepeljünk. Mint egy ilyen. Szerintem ez egyáltalán nem kimondottan férfi zokni. Úgyhogy ez van még itt. Mondtam, hogy karácsonymánia van. Mondtam. De milyen cuki ez a kis karácsonyfa formájú kis doboz, nem? És itt van rajta, hogy melyik típusú zoknik vannak benne. Jó, van még. Következő egy fülbevaló szett. Még mellé képzétek el 20 pár fülbevaló. 20! Csak hogy meglegyen ez 1000 párom még az éven. 20 pár fülbevaló, nézzétek meg. Karácsonyos. Nincsenek karácsonyi fülbevaló, képzeljétek el. Nem is értem, hogy hogy nincsen. Sose tetszettek amúgy ezek a karácsonyi, viszont most valamiért úgy gondoltam, hogy amúgy meg tök jól néznek ki. Hát lehet, hogy ezeket a nagy szőrös pomponosokat nem fogom felvenni, de van itt ajándékdoboz, karácsonyfa, hópihe, kis csizma, hogy hívják azt a fagyal? Melyik az a zöld növény? Igen, szívecske, csillag, rénszarvas, mikulás sapka. 800 forint volt a 20 pár. 800 forint volt. 800 forint volt a 20 pár fülbevaló. Nekem ne érte volna meg. De akkor kinek, ha nekem nem. Jó. Ez egy őrület megint ennek a gyereknek. Na most tettem el az oldót. Bonthatom ki megint. Ez a toll. Várjátok, felírtam külön. 515 forint volt. Mindjárt kibontom. Órák kérdése. Jó, ez szemét. Ez egy mikulásos toll, amelyik így megnyomol. Tapsol a Mikulás. Ezzel a kezével is tud. Ezzel a kezével is tud emelget, tisztelegni.
És amúgy meg, nem tudom, hogy hogytól. Ja. Ó! Oh. Így. A farata megolás. Kis hülyeség. Jó. Jaj. 1500 forint volt ez a sapka. 1800 forintról van leértékelve, és most megpróbálom, hogy jó-e rám. Jaj! Majdnem felvettem. Jaj! Nézzétek, majd csúszik. Oh. Ja. Hát szerintem ez a sapka, ez nagyon szép. Jó, de szép. Na nem, most mondjátok meg. Ne engem nézzetek a sapkát. Nagyon szép. Nagyon szép. Nem a tiszta fehér, hanem van benne ilyen, tudjátok, ilyen kis, mint a szemetes volna, egy kicsit ilyen, mi az kis szemét darabok lennének, kis szöszmötök rajta. 1800 forint helyett volt leértékelve, amit mondtam, mennyi volt? Nem emlékszem. Hol van? 1495. Jó? És még van négy dolog. Az egyik, ez egy pléd. Ez a pléd, ez ajándék lesz. Mégpedig len 1195 volt. 1195 volt. És 130x160-as méret. Tehát elég nagy. És ilyen cuki rénszarvasok vannak rajta. Látjátok? Úgyhogy ez ajándék lesz. Remélem, hogy fog neki örülni az illető. És még itt van annak az illetőnek még kettő ajándéka. Hát ez nagyon ő. Ez nagyon ő, akinek adom. Ez egy doboz. Fedeles doboz. Ilyen kis fadoboz. Lehet benne bármit tárolni. És ez nagyon annak a... annak a hölgynek, annak a lánynak, asszonynak, nem is tudom, hogy fogalmazzak. Ez nagyon az ő stílusa szerintem, ugyanak kis finom, mint ő. Jaj. Ez a doboz, mindjárt mondom csajszikák, hogy mennyi volt, 1055 forint volt, tehát idáig 2250 az a kettő a pléddel együtt, és még vettem neki valamit, ez nem más, mint egy bögre. Van nekem is színszélyes bögrém, és nagyon szeretem. És most vettem neki is egyet, egy karácsonyi bögrét. De szép. Ez egy ilyen kis kellemes, kis szolíd, kis visszafogott, van egy kis pár hópihe, egy kis karácsonyfa, Jingle Bells, az van ráírva. Ez 595, de nem annyi volt. 475 forint volt. Úgyhogy ez egy ilyen kis cukimuki kis bögre. Úgyhogy ez lesz annak a kedves aranyos ismerősömnek a ajándéka. És akkor még egy dolog van benne, amit hát tudjátok, hogy azt is szerintem, hogy ilyen papírírószereket nagyon szeretem. De ezt nem kimondottam magamnak vettem, ezt inkább Krisztiánnak vettem. Mostában nagyon szeret írkálni. Hát jó, nyilván nem tud írni még, de hogy úgy ő ír. És akkor ő most ezt ír, most ő azt ír, most levelet ír, most ő rajzol, most ő mit tudom én. És volt egy ilyen kis füzetke, mindjárt mondom, nem is olyan kicsi. 7,55 volt. Ez egy ilyen. A végén még lenyúlom a gyerektől, mert egyébként nagyon cuki. Ez egy nagyon cuki, ez egy pingvin, gondolom felismertétek, igen. Van neki ilyen kis sál a nyakába, fülvédője, de a fülvédője az úgy látom, egy kis agancsos, rénszarvasnak adja ki magát a pingvin, és csíkos a belseje a jegyzetfüzetnek. Ilyen, látjátok? Sima, egyszerű, vonalas füzet, csíkos füzet. Egyszer az egyik videómnál valaki oda egy kommenteltem, azt mondtam talán, hogy csíkos füzet. És azt mondta, hogy ez nem csíkos, hanem vonalas.
Azt hiszem, így javított ki, vagy nem tudom. Meglátszik, hogy mi. A mai napig nem tudom, hogy kell helyesen mondani. Ennyi. Amúgy meg nem tök mindegy. Zéneget nem bírom. Tehát ki azért is, hogy valami bele kéne kötni. Nem csíkos, hanem vonalas. Nem kockás, hanem négyzetrácsos, igaz? Hát nem lett olyan amúgy. Na mindegy. Úgyhogy ez egy ilyen szőrös. Szörmók füzet. Hát most mondjátok be neked, nem cuki. Nekem, aki a papíri rostereket imádja, tehát nekem mindegy, hogy toll, ceruza, rotlinghegy, radír, cellux, lukasztó, tüdőgép, füzetek, jegyzetfüzet, notesz, post-it. Mi jöhet raklapszámra minden, mert én ezeket imádom. Nagyon szeretem. Jaj, te szép az a kis csillogós kis agancod. Ahogy csillogós, látjátok? Kis csillogós, jaj, cukkerbosó. Most mondjátok már meg. Te cuki, viszket a fülem, jaj. Na, és ennyi. Kiürült a dobozom. Hát ennyi lett volna az én kis színszélyes rendelésem. Örülök neki, hogyha itt voltatok, velem tartottatok, megnéztétek ezt a videót, ha tetszett, dobjatok egy lájkot. Legközelebb találkozunk. További kellemes ünnepeket, így szilveszter előtt egy nappal veszem fel ezt a videót. Jó készülődést nektek, bár már szerintem ezt utána fogjátok látni, jó készülődést a szilveszterre, de boldog, sikerekben, egészségben, szeretetben, eredményekben, szerelemben, célok teljesülésében, gazdag, boldog, új esztendőt kívánok nektek. Nagyon-nagyon-nagyon sok szeretettel. Köszönöm szépen! Sziasztok!